Videóban Brawl Stars-ozni fogok az unokatestvéremmel, Marcifángolóval, és a testvéremmel, Olival. Ez a szátodik itt a játékban. Na szóval a Rico grindol... Álljam már le! Na szóval a Rico grindoljuk. Akkor ezen fogjuk. Ne nyelvüljál már! Nem normális. Nagy. Sziasztok, én Gréti vagyok. Az mondjuk baj. Mindegy, profik vagyunk. Ide kéne bevágni azokat a azokat a felvételeket, ahol meghaltam, nem? Rikóval mindjárt 800 kupan van nekem Rikóval. Ja, meg fogok halni, pedig én mondom, én mondtam, hogy profi vagyok. Profi, igen. Nem vagyok az. Túléltem valahogy. De gyittet elnyomom, fogalmam sincs olyan. Az a biztos nem jó. Az mondjuk nem jó, az mondjuk nem jó. Macsa, ne gyere visszafele! Nem. Rossz Chester. Meg akar ölni. Mit csinál? Az a Chester volt? Szétrugom a hátsóját. Amúgy azt akarom mondani, hogy próbáljátok meg káromkodásnak kívülni. Majdnem kimondtál egyet. Ne! Meghaltad mind a ketten. Gigi, noob vagyok. Ajaj. Ne menj rájuk! Bocsánat, menjünk másik. Menjünk játok magam. Knockout. Az jó a knockout. Aha. Közben én ezeket nem kéne nem vagyok. Jó, várj, ezt mivel előjönnek korba? Hozd be a... Ilyen mokkon. Ez a táblába, nem? Én Rikót tudom. Neked is már van. Kinyitottam én. Miből? Legendary Chaos Dropból? Nem tudom már, hogy miből. Én Chaos Dropból nyitottam ki. Na. De mondjuk ezek is milyen izék. Na most nekem belni akartál? Az egy családom úgy. Olyan hallottál, hogy a kempelés ugye még család. Na, hogyha kempelnénk, az egész videó abból állna, hogy kempelsz. Az a World Cup-os nem a FIFA World Cup, hanem a világban. De megy. Nem meghaltam én is. Oli, ezt kell... Rézni kell. Én mondtam, hogy profi vagyok. Én már megmondtam, hogy mit vagyok. Úristen! De ez egy no skill ez a Mandy, esküszöm. Mi a neve? Mandy? Az no skill, te. Az no skill amúgy, tényleg. Mondja. Ezt kivágom. Megint nincs net, hát... Ennyire izé. A netolód az azt mondja, amikor azt teszünk, hogy viszont látásra én meghaltam. No, másik pálya. Nem, jó lesz ez a pálya, csak másik karakterrel. Nem jó például kéne. Bájjon. Ebben nincs rá semmi nekem. Ott kit hozzá? Nézzem, hogy ilyen karaktereid vannak. Jó, de 1000 kupásra nem akarok. Az ma felesleges. Ez jó. Meg az nem lesz. Jó, de várjál, ezt találni. Közzel tényleg az úgy kell, kisfiam. Na mi nem úgy kell. Ugye ezt veszünk. Innen szerint melyik éri meg jobban? Szárkóverek közül. Nem tudom melyik a jó. Jó lesz ez, jó lesz. Úgy itt akarok egy kicsit flexelni, de arról szólok. Megvettem mindent. Ledobtak, gyír, minden.
Oli a Föld az olyan karakter grindol, aki még konkrétan közel sincs az 1000 kupán. Csak 200 kupán van. Azért már... Az olyan neked is évedem. Jó, könnyű amúgy. Valakinek kevés kupásot kéne hozni. Ja. Én kevés kupásot hoztam. Akkor mindenki hozzunk kevés kupásot. Én grindolok. Akkor meg fogunk találni. Ja, meg fogunk találni. Nem fogunk. Nem tudjuk, hanem idő, szíta. Ja, Ezt nem hiszem el. az oké. Ezt nem profizmusok az eszközök, bénák csak. És azért hagyom magam. Azok ki. Ez nagy... Egy kit. Nem már. Nagyon jó kira. Ne is bújj le. Nem menj rá. Hát most az olyan mit tudok csinálni? Nehogy kikapjunk botok ellen, az szégyen lenne. És izélyek, akik átszázzák, hogy rostak. Finnükön is látszik, hogy profitanom. De van itt egy-kettő mód. Na megölt. Nagyon szép. Megölt? Megölt. Nem tudom. Rám jött valahogy, azt én ott lelőttem. Hát ez ide jön mellém. Ott meg a bóultja van, persze. Ultizve. Jó, szép volt. Menjél. Lőd szét. Kevés HP-ja van, nyugi. Nekem még kevesebb az oda. Gyűjtsd ki az ultit. Nagyon nyomás. Jó! Itt nyom be valahogy az ultit. Jó, ez sima. Ez már sima. Ez már sima. Ennyi vagy. Ja. Ennyi vagy. Azt hittem meghalsz. Nagyon jó vagy. Nem úgy, mint én. Ne velem gyere csak hát. De az úgy nem jó. Szép. Ha nem vagyunk halhatatlanok, már az egyik minket megölik, azt egyre kevesebben maradunk. 50 knockout-ba könnyebb szerintem. Tudod mert? Visszakak minket meg az igaz. De nem menjek, ha ott a bónusokat csinálják. Vigyázz, hogy arra nem menj, ahol van. A bokor, annak a bokor fejébe nem menj. Van high charge-om. Jó, szétszettem! Meghaltam! Vigyázzol! De miért nézd bele az útjába, jó ugye? Nem olyan bír vele. Nem olyan bír vele. Ügyes play volt még. Hát ez szívás. Az előbbi kicsoktad le, de... Ez már szívás, ez már szívás. Ez már szívás. Nem jó ez a játékmód. Valami másfajta játékmód nincs. Sorlán, ez nem jó. Nincs valami jó játékmód. Brawl hockey az mondjuk jó. Hockey. Várja, keresek valami jót. Bounty. Jó, az jó lesz a bounty. Csak oda távolsább. Hozd be a izét, a mendit. Mendit? Az nagyon OP oda. Miket dupogotsz itt? Elvesztettél. Azt mondjam, hogy hatókő dolgokat. Aha, ez Ez nagyon gyenge még. nem baj, ez így jó lesz. Meg. Meg egyértelmű. Tegnapig azt mondtad, hogy ajzét. Hát de azt már megcsináltad, nem? Amit igazat megcsináltad. Amit is itt megcsináltad. Tegnap még ezt mondtad el. Hát nézzem. Tegnap még a Chestert mondtad. De várj, ez most mi? Hát Megetsz minket. Lehet, hogy megváltozott a véleményem aztán. nem amúgy nem biztos, hogy magat mondanám. Lehet, hogy Chester is Kiléptek? Elnézem, hogy melyik sem lesz többet. Szerintem a Chester amúgy jobb, nem biztos. Jaj, hozz valami kevés kupásat. A legkevesebb kupás karakteredet.
Nekem nem kell, nem azt kell hoznom, már nekem grindolni. Time to seal the deal. Amit az nagyon meg vagyok. Fél videó abból fog állni, hogy meghalunk, akkor az nem miattam lesz. Amelyek igazából miattam lesz. Nem. Én elnéztem, hát. De. Látod, hogy kit hoztam most? Még egy olyan 2 meccset lemegyünk, és szóval megyünk. Hát az Brawl Stars-hoz kaptok, majd akkor Rivals-ot. Vajon azt megnézni, mennyire vagyok Rivals profi. Hú, ez nem igen, nem játszottam. Nem játszottam? Olyan jó OP karakter. Az nekem is megvan, mert az mindenkinek megvan. Olyan ez az is nem működött. Ő meghalt. De hogy nem kéne meghalni. Ezért OP. Nem is tudja, hogy ez a karakter, hát. Ez nagyon OP, nem? Ez nagyon jó. Így tudja, hogy ez a karakter, tényleg. Ilyen. Ja, megint ott külön a meghaltam. Ez nagyon sokat sebez. Erről beszélek. Ezt kell hozni. Ezt knockouton vinna minden. Hát ez nagyon jó az a nem gyerekek. Mert player. Ez nagyon jó. Még egy 5 killt össze kellene hoznom. Ez nagyon jó. Akkor megakvesztem meg lesz. Ez a Mandy az olyan, hogy már, nem már. Húha. Master rangos. Megoldjuk. De ez a Mandy az túl erős. Olyan. Az nem OP ez a karakter. Nagyon nagy baj. Nem tudom. De ez az egy ilyen kevés kupán belül. De ilyen nem, de... Nem a profi hogy lett már meg nekik? Nem, én is tökéletes ezen látszódom. Igen. Ha ezt a megakvásztát megcsináljuk, azt kilépünk, nem? De én akarok, hogy azt mondom. Akkor játszhat. Ma játszhatunk még délután, azt hiszem. Ez most egy pár napot itt lesz, nem? Jó. Ilyen 3-4-et. Enjoy the show. Olyan nem szívünk valamit. Én nem hoztam fűzőget. Nem baj. Nem baj ez. Tegnap én sem fürdőgatyába futottam. Az alsóba. De most nézd meg! De ez mi? De mi ez, ember? Én nem szoktam félni, én csak a presztígyesektől, meg az ilyen pro rangosoktól, meg ezektől félek, de ez jó, mert ez a felszólt profi. Vagy csak izék, vagy csak ilyeneve. Nem, ilyeneve. Pay to win, az. Látod. Nem profik, az a baj. Látod, ezek a profik. Én szeretem járni. Hát, de pay to win-et szerintem. Legtöbb pay to win nem szokottam úgy pro lenni. Azt ezek vagy pay to win-ek, vagy nem azok, nem? Cheaterek. Cheaternek mondják. Azért mondjuk persze ilyen izé... Filmeseket, film az a neve, eszembe jutott. Azért ezt már nem tudjuk visszahozni. Nem nézzek előzik. Nézd megkapni veled. Hú! Itt kell visszahozni. Most lépünk ki, nem? Én Domi voltam, és most láthattátok, hogy mennyire vagyunk nubok a Brawl Starsban. Majd még lesz Rico Grind. Sziasztok, és jó nyári szünetet!